Cégünk saját fejlesztési ipari elektronikai berendezések gyártásával és értékesítésével foglalkozik, ezen belül tartásszintmérésre specializálódtunk. Több mint 70 év a cég múltja, idézőjelben. Ez azt jelenti, hogy édesapám 1939-ben kezdett egy viszonylag egyszerű kis céggel. 94-től részvénytársasági formában működtünk. Nagyon fontos számunkra, mind beszállítónkkal, mind vevőkkel szemben tanúsított korrekt üzletpolitika. Nem az ár az első, és néhány százalékért nem hagyjuk ott a beszállítókat, hogy esetleg olcsóbban mástól vásároljunk. Több ezer vevőnk van világszerte. Közel 40 munkatársunk dolgozik azon Magyarországon és világszerte, hogy közvetlen kapcsolatot tartsunk a végfelhasználókkal. Rugalmasan szállítunk, és jó szerviz szolgáltatást nyújtunk. A vevőkkel való állandó konzultáció segít bennünket abban, hogy megfelelő új termékek kifejlesztésén ezeket az igényeket figyelembe vegyük. Mindig megkérdik, hogy ismerősök meg rokonok, hogy mire külök itt, mert jövőről 70 éves leszek. És akkor azt mondta a válasz, hogy ez nem pénzkérdés. Hanem hát az embernek van egy életmunkája benne, inkább hobbi, mint pénzkeresés.